Ez csak egy interjú az újságnak. Volna néhány kérdésem. Mr. Gray fogadja önt. Na, milyen volt? Olyan... udvarias, elmélyült, okos, tekintélyt parancsoló. Érdekli valami más a munkáján kívül? Na és magát? Szeretnék többet tudni magáról. Rólam nem nagyon van mit tudni. Csak nézzem meg. Nézem. Minek köszönheti a sikert? Mindent én irányítok, Miss Steele. Biztosan nagyon unalmas. Valentin napon. A világsiker. Képtelen vagyok békén hagyni téged. Nehogy. Életre kell. Durván indult az életem. Tartsd magad távol tőlem. Nem érdekel a románc. Az ízlésem nagyon egyedülálló. Úgy sem értenéd meg. Akkor világosíts fel. A szürke 50 árnyalata. Beyoncé Crazy in Love című slágerének exkluzív verziójával. 2015. Valentin nap.